Sziasztok! A címben említett akkumulátorról ígértem a rövid videóban, amit felraktunk, hogy teszteljük, és akkor utána majd véleményezem, hogy milyenek ezek az akkumulátorok, ezek a lítium-vasfoszfát akkumulátorok. Azért kellett eltenni ennyi időnek, mert hát próbálgattuk, hogy milyen. Rengeteg ilyen videó van fönt erről a lítium-vasfoszfát aksiról, szétszedik, szétbontják, méregetik, tesztelgetik, de igazán olyan tesztet nem láttam, ami valós, tehát hogy nem fogyasztónak izzókat kötnek rá, meg egyéb ilyen dolgokat, ami nem egy mondjuk egy háztartási fogyasztás. Ilyen borús felhős idő van. A nap az sehol nincs. És akkor megmutatom az invertert. Ennyire van rossz idő. Be kellett fűteni. Na és hát itt vannak az akkumulátorok. Ott azért van levéve az elosztó fedél, mert itt volt egy-két átkötés, az majd visszakerül nem sokára, illetve mindjárt. Itt vannak a lítium-vasfoszfát aksik. Az előbb mutattam, hogy milyen idő van odakint. És mutatom, hát itt látszik, hogy az akkumulátorról megy a fogyasztásunk. Ugye a nap az most igazából nem termel semmit. Hát 62 watt, 60 watt körül jön be. Most jelenleg is megy a nyomtató. Lehet, hogy bele is búg itt a videóba. Megy a hűtő, a boiler, TV, router, egyéb ilyen apróságok, világítás, és ezek mind erről az akkumulátorról, erről a két aksiról mennek most jelenleg. Na, tehát, hogy egy olyan tesztet akartunk csinálni, ami valóságos, tehát, hogy rá van kötve az inverterre, és akkor megy róla mennek róla a fogyasztók, a valós fogyasztók, hűtő, mikro, telefontöltés, tévé, minden, ami rá van kötve, és nem izzókat kötözgetünk rá, és akkor nézzük, hogy mennyi idő alatt merül le. Az is egy jó teszt, meg minden, de hát igazából szerintem ez jobb ez a teszt, amikor élőben megy a dolog. Na most, hát röviden igazából annyit tudok róla mondani, erről a lítium-vasfoszfát akkumulátorról, hogy nagyon jó. Tehát igazából itt be is fejezhetnénk a videót, mert szuper, és kész, ennyi. Most ilyen időben, amikor ilyen felhős idő van, és nincs napsütés, és több napig nincs napsütés, akkor mindenképpen kell kiegészítés a hálózatról, viszont sokkal kevesebb, mint a hagyományos ólomsavas akkumulátorok, amiket használtunk. Az ugye két IFA akkumulátor volt, 250 amperórás IFA aksi volt, azokat használtuk, azoknak sokkal többe került a feltöltésük, mint mondjuk ennek a két lítium-vasfoszfátnak. Az igazából az hiába volt akkora, amekkora, az a két aksi, és új volt, és jó volt, mégse tudták, a töredékét tudták csak ennek a két jelenlegi akkumulátornak. Azzal szerintem tudtunk volna működni körülbelül egy olyan 20 percet nagyjából. Lehet, hogy sokat is mondok, mondjuk ilyen mikro, meg kávéfőző, meg indukciós lap, hát arról meg nem is beszélve. Ezek biztos, hogy csak egy ilyen 1-2 percig mentek volna talán. Ez az akkumulátor, erről ment a klíma nekünk folyamatosan, akkor több órán keresztül
tudta működtetni. Akkor a mikrót használjuk, egy 800 wattos mikrónk van, mondjuk nem egy nagy teljesítményű, de akkor is. Akkor a kávéfőző az olyan 1 kW körül van. Az indukciós lap, ott a 4 lapból a legnagyobb az olyan 1400 watt, a legkisebb az olyan, nem is tudom, 1002, de hát ugye ezek nem mindig ennyit vesznek föl, ugye attól függően, hogy használjuk a lapot, hányas fokozaton használjuk a lapokat. De ezek simán elműködnek róla, akár kiegészítés nélkül is. Egy kocsonyát nem tudunk rajta megfőzni, nyilvánvaló, de hogyha mondjuk este eszünkbe jut, hogy meg akarunk melegíteni valamit, akkor simán be lehet kapcsolni a mikrót, simán be lehet kapcsolni a főzőlapot, és tök jól elviszi. Nem is tudom, hogy mit mondjak még róla igazából. Nagyjából szerintem egy 2 napot simán át tudnánk vészelni, hogyha nem lenne napsütés és nem lenne kiegészítésünk. Persze ugye nem hagyom üresen az akkumulátort, nem hagyom lemerülni az akkumulátort, ugye hogyha oda jut az aksi, akkor ugye megkapja a töltést, akár kívülről, a hálózatról. Viszont ugye most is volt áramszünet, hát ez minket nem érintett, mert ugye az akkumulátorról mi működtünk, üzemeltünk. Tulajdonképpen nálunk már minden a napelemen van rajta, egyedül a sütő nem, az egy 2,9 kW-os sütő, és nekünk meg összességében 2,5 kW napelemünk van. Most az akkumulátorról azzal még ki tudnánk egészíteni, amikor akkor a napsütés van, tehát azzal is működhetne, de hát azért azt nem akartam, hogy az arról menjen, az egy kicsit azért úgy nagy, de egyébként ezen kívül minden a napelemen van rajta, napelemes rendszeren, és használjuk is. Először, amikor beraktam az akkumulátort, akkor nem igazán bíztam az aksiban, úgyhogy többször ráeresztettem az EON-t, főleg éjszaka, ugye nem tudtam, hogy mennyit bír, hogy átvészeli az éjszakát. Ugye a másikból indultam ki, a ólomsavas akkumulátorból, mondjuk nem kellett volna a kettőt összehasonlítani, de hát mindegy, nekünk az volt, és akkor ahhoz képest nem mertem az egész éjszakát úgy hagyni, hogy akkor ne legyen kiegészítés, nehogy leálljon a hűtő, a különböző dolgok, amik éjszaka esetleg működnek, vagy kapcsolgasson ki be esetleg mondjuk a klíma, vagy ami rajta van éppen. Tehát ezért az első 1-2 napban, 1 hétben ott viszonylag magasabb volt a fogyasztásunk, viszont amikor ilyen napsütéses idő volt, tehát amikor reggel elkezdett sütni a nap, és akkor csak este, amikor lement, tehát hogy egész nap sütött a nap, akkor igazából a fogyasztásunk a szolgáltatótól az igazából semmi nem volt. Szóval összességében igazából azt számolgattam én, hogyha lenne még 2 darab ilyen akkumulátorunk, akkor mi jó pár napot, tehát szerintem egy 4 napot biztosan át tudnánk vészelni napsütés és külső segítség nélkül. Igazából először, amikor a napelemes rendszer megépült, amikor megépítettem, akkor azért nem vettünk ilyen akkumulátort, mert az ára az nem ennyi volt, hanem sokszorosabb volt a szállítási költség. Magyarországon nem akartunk vásárolni, mert itt még most is nagyon drága, ennek a árnak a nem is tudom mennyi. Hát szerintem 10-szer ennyibe került volna itt, legalább, hogyha itt vettük volna meg. Ha valakit érdekel, esetleg, hogy mennyi volt, az írjon, és akkor nagyon szívesen megírom. Igazából nagyjából ennyi, tulajdonképpen sok mindent nem lehet róla beszélni, mert teszi a dolgát, működik, adatokat mindenki mond róla, hogy mit ír a gyár, mekkora teljesítményű,
mit tud az akkumulátor, meg hogy tényleg tudja, ezt mindenki elmondja, hogy tényleg tudja, ami rá van írva, vagy még többet is tud valóban egyébként, szerintem is többet tud, de én nem azzal kezdtem, hogy szétbontogattam, hiszen már előttem már sokan szétszették, semmi értelme nem lett volna, minek megnézni ugyanazt, amit egyébként már más megtett. Most amilyen ami jött, az már rá van préselve, rá van ragasztva, nem tudom. Biztos szét lehetne szedni, szét lehetne vágni, de hát ugye egyrészt az a garanciavesztéssel jár, másrészt meg mit nézegessek rajta, tehát meg szerintem mutogatni is fölösleges lenne. Hogyha valaki ilyen videót akar, akkor azt úgyis megtalálja, hogyha arra kíváncsi, hogy mi van benne. Valószínűleg tehát nem azért zárták le, mert esetleg mondjuk rosszabb cellákat raktak bele, vagy rosszabb a terméknek a minősége, hanem hát gondolom, nem tudom, nem szerették volna, hogyha mindenki szétnyitogatja az egészet. Lehet, hogy esetleg azt se szerették volna, hogyha esetleg mondjuk bedöglik egy cella, vagy valami, akkor cserélgessék benne a cellákat. Bár hozzáteszem még egyszer, hogyha valaki nagyon akarja, akkor azért szét lehet szedni ezeket is. Szétvágja az ember, kicseréli a cellát, egyebet, és akkor utána meg visszaragassza valahogy az egészet. De itt most ennek nem is ez a lényege, pont ezt nem akartam, hanem amiről most az előbbiekben is beszéltem, hogy egy valós körülmények között teszteljük az akkumulátorokat, és ne ilyen izzókkal, meg mindenféle különböző olyan fogyasztókkal, ami egyébként nem valós, csak egy generált valami. Ami egyébként jó, mert én is megnéztem ezeket a videókat, meg kíváncsi voltam én is, hogy akik már vásároltak, hogy tényleg azt tudja, amit esetleg a gyártó ír, viszont mi máshogy teszteltük le. Összességében, így összefoglalva azt tudom csak elmondani, hogy én mindenkinek csak javasolni tudom ezt az akkumulátort. Azt valóban tudja, ezt nekem is el kell mondani, hogy valóban tudja azt, amit leírnak róla. Inkább egy kicsit többet. Én még annyit tudnék még elmondani róla, hogy egyrészt nem merítem agyon, nem töltöm 100%-ra. Valaki azt mondja, hogy 100%-ra kell tölteni, valaki azt mondja, hogy nem kell 100%-ra tölteni. Teljesen le nem merítem, teljesen fel nem töltöm. Nagyjából egy ilyen, hát nem is tudom, ilyen 90-95%-ra töltöm. Tehát én igazából így töltöm, hogy nem merítem le teljesen, és nem is töltöm fel teljesen. Feltöltése az nagyjából egy 90-95%, a merítése az pedig nagyjából ilyen 10%-ot, 10-15%-ot azért hagyok benne az akkumulátorba. Aztán igazából ennyi, túl sok figyelmet nagyon nem igényelnek ezek a szerencsétlenek, ezek csak dolgoznak, csak mennek. Nem kell tőle félni, ha tudjuk, hogy mit akarunk használni, akkor ki tudjuk könnyen számolni, hogy ez nekünk az elég, vagy nem elég. Ahogy az előbbiekben is elmondtam, én egy kicsit féltem tőle, hogy azok a videók, amiket előtte megnéztem, azok valóban jók-e, és tényleg fogja tudni azt, amit mondjuk ráírtak az akkumulátorra, vagy ami a leírásában van. Ebből adódóan nem bíztam benne annyira, de most már igen, most már teljes mértékben bízom benne, és ezt mindenkinek mondom is, hogy nyugodtan vegyétek meg, nem fogtok benne csalódni. Az élettartama, hát azt igazából arról ugye nem tudok mit mondani, azt csak mindenki csak azt tudja, amit a gyártó ír róla, 5000 ciklus tud, hát azt majd az idő megmutatja, hogy
hogy valóban tudja. Minden esetre most már az ára nem olyan jelentős, nincs akkora különbség mondjuk egy munkaakkumulátor vagy egy ólomsavas akkumulátor és ez a lítium-vasfoszfát aksi között, hogy érdemes legyen esetleg megvenni ezeket a hagyományos akkumulátorokat, mert nagyjából ilyen 15-20 ezer forint különbség van egy ilyen lítium-vasfoszfát és mondjuk egy munkaakkumulátor között, vagy egy ólomsavas akkumulátor között. Régen ugye sokkal nagyobb volt itt a rés, ahogy említettem, pont emiatt nem vettünk mi se ilyen akkumulátort. Na hát szóval igazából ennyi, tehát működik, minden működik róla, eddig legalábbis most már ugye hetek óta működik, hibátlanul megy, teszi a dolgát, igazából ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel a csatornára, és lájkoljátok, legyetek szívesek, hogyha tetszett, ha nem tetszett, akkor is, és jövünk majd a következő videóval.